kívánok mindenkinek! A mai műsorunkban Pufit egy olyan oldalra fogjuk megismerni, amiről még eddig nem ismertük, ez nem más, mint a vadászat. Nézzek, tőkés récére fogunk vadászni, lent a Komkötő sziget csúcsán. Szigetre nem megyünk el, mert a természetvédelmi övezet. Mondd el a kedves nézőknek, hogy mi az a tőkés réce, aki esetleg nem ismeri. Vadkacsa! A fegyverről néhány szót. Mai napon egy elég nagy kalibert fogunk használni. 12/70-es forrad gyertmányú automata, félautomata, söröttes vadászfegyver. Hát ezt fogjuk a mai napon bevetni, alkalmazni vadkacsa vadászatára. Hát menjünk, nézzük, hogy áll lent a telep. Látom, a telep az tökéletes a mai vadkacsa vadászatra, ugyanis elég nagy a sziget és kicsi a víz. Remélem ezt a kacsák is tudják. Elbiztosít. Tökéletes. Na, készen. Most este 90%-ában egyedül jövök, megszivatnak a kacsák, ami annyit tesz, hogy én itt állok, ők ott repülnek, én ott állok, ők itt repülnek. Ha meglátjuk ma, mi lesz a... mai vadászat számunkra nem zárult a legeredményesebben, viszont kedves vadász kollégánk elejtett egy tást, aminek aztán szétlőtt a hátulja. De hát majd legközelebb kell hagyni magnak.